Sziasztok! Hát a múltban a rossz játékok sorozatban voltak már termék elhelyezések, igazából hátsó szándék nélkül. Talán emlékeztek még az Akimbós vörös hagymakrémre. Nem vagyok hajlandó játszani ezzel még egy pillanatot. Éppen ezért, hogy valami értelmesek kitöltsem az időt, mondjuk felolvasom ennek a vöröshagymาก-krémnek az összetevőit. Jobban jártok, higgyétek el. Igen, igazából szeretem azt a krémet, de nem volt semmi hátsó szándékom. Aztán nagyon rákattantam erre a nagyon finom csokis fagyira, 0-3D videóban, na ott aztán már volt hátsó szándék, nem is titkoltam nagyon. Na jó, én elmegyek fagyér. Ez a kedvenc márkám. De semmi. Aztán pár napja egy nagyon ártalmatlan kis cikket írtam erről a nagyon finom kis Somersby ciderről, ilyen almagorról, alma sörszerűségről. Másnap megkeresett a Somersby-re annak a promotáló cége, és a semmiért felajánlottak 24 darabot ebből a finom italból. Kicsit sem voltam ledöbbenve. Köszönöm szépen, hogyha lenne jó fejségdíj 2012-ben, ti kapnátok.